Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mi van vele, hogy van ő, mit tudhatunk meg az ő jelenlegi helyzetéről, úgyhogy kezdjünk is hozzáállásuk akkor, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit tudhatunk meg róla, mi van vele. Mi van ezzel a kedvessel? Húha, láthatóan nagyon-nagyon vágyik valamire, nagyon szeretne valami pillanatnyilag elérhetetlen dolgot megkapni. Újra és újra eszébe jut ez, de olyan, mintha nagyon távolinak tűnne ennek az elérése, és szíve legmélyéből szeretné ezt az egészet. Az egész, azt érzem, hogy az egész szívéből, az egész lelkéből erre fókuszál, arra a vágyra, ami ott van benne, olyan mérhetetlen vágyat érzek, azt a tényleg a legbelül. Nagyon érdekes energia ez. Most na nézzük akkor az állandóságot, hogy miért van itt ez az állandóság. Olyan időszakot élünk, vagy élhet meg ő, inkább így mondom, ami ezzel a vágynak az érzéséhez fájdalom és nehéz energia társul. Ezt ahhoz tudom hasonlítani, amikor az ember elér egy időszakot. Több ilyen életkor van, amikor az égi energiák elkezdtek dolgozni bennünk, mindenkinél körülbelül ugyanakkor, csak különböző intenzitással, és az első ilyen nagyon jelentős időszak, amikor a 35 évet követő, vagy annak a körüli időszaka, és a következő az a 42, aztán a 49, 50, 51, és aztán az 55 év, és például, hogyha ezt a 35-42 évet és az addig utána következő éveket úgy tölti el az ember, hogy állandóan hárítja magától a nehéz döntéseket, és kifogásokat keres, hogy én azért nem válok el ebből, vagy nem megyek el ebből a szörnyű kapcsolatból, mert, és akkor sorolja a kifogásokat. És akkor utána csodálkozik, hogy elkezd beteg lenni, akkor ezzel nincs mit csodálkozni, mert ez így van meghatározva. Így van megírva mindenkinek. És akkor ott a 49-50 éves kor között, vagy környékén, ott elkezdődnek ezek a erős energiák, szorító energiák, amelyek bizony betegséget is okozhatnak. Ugyanis itt én most ezt érzem, hogy tehát az isteni energiák a szokásokkal kapcsolatosan, amit meg kellene változtatni, azokkal kapcsolatosan bizony olyan fájdalmas erőket mozgósítanak, amelyek hát tényleg fizikai fájdalmat okoznak, és például úgy nyilvánul ez meg, hogy fáj itt-ott mindenhol, és elmegy az ember az orvoshoz, és azt mondja, hogy de hát nincsen semmi baja. És ez a jó verzió. Tehát amikor még olyankor megyünk el, amikor még nem kimutatható a fájdalom oka, akkor az azt jelenti, hogy időben észleltük az égi jelzést, és olyankor kell egy nagyot változtatni az életünkön, mert ha nem tesszük meg, akkor, és csak vágyakozunk, és nem csinálunk semmit, akkor jön a következő időszak, és mondom, az 55 év után, hát aztán a torony, tehát az 51-2-3 év környékén a torony dőlés is bekövetkezhet. Viszont éppen arról beszélgetünk nem régen az egyik
egyéni konzultáción, hogy ha így utólag visszanézünk, akkor olyan szépen felkészítenek bennünket az égiek, az energiák erre a nagy váltásra, ha engedjük, hogy nagyon-nagyon, és amikor elérjük ezt az 55 éves kort, akkor már nem ilyen betegségként éljük meg, nem ilyen szörnyű küzdelmekkel, hanem szebben. Hát mondjuk én nem ebbe tartoztam, tehát hogy így, de látok most már olyanokat, akik ezt csinálják, és tényleg így ilyen, hát nem mondom, hogy könnyen, de viszonylag könnyen át tudnak siklani. Hát ő nem. Ő úgy látom, és azért mondtam el ezt ilyen hosszú bevezető után, mert leginkább erre a korosztályra gondolok most, akiről itt beszélek, aki szóba jöhet, az ilyen 45 és 55 közötti leginkább, de lehet, hogyha valaki, aki ezt az időszakot elmulasztotta és nem változtatta meg a dolgait, akkor a későbbiekben hát sokkal nehezebb módon szembesül ugyanezekkel az erőkkel, mert aztán jön egy hatalmas fordulat 63 éves korban, de 58 éves korban is, amikor a Szaturnusz második visszatérése van, és ha nem vagyunk képesek fordítani, újítani, hát akkor bizony a pofozógép akkor ott beindul rendesen, és sorra jönnek a nehézségek az életünkben, és ezek egyetlen megoldás van, hogyha elkezdünk belül befelé dolgozni, a rezgésünket emelni, az mindenre jó, vagy a spiritualitással foglalkozni. Nem ez a játszótéri, meg itt hirdetnek össze-vissza, nem az, amit én mondok, hogy muszáj belül foglalkozni, muszáj leülni és erre időt szánni, mert a videónézés, meg az ilyen videónézések, ezek nem pótolják. És lehet elhitetni magunkkal, de nem mi döntünk erről, hanem az égi energiák, hogy oké, akkor megcsináltad a leckét, vagy nem csináltad meg, és nincs appelláta, ők jobban tudják. Én nála is erről van szó, hogy itt azért érzi ezt a beteg nyomást, most már bennem egy kicsit, de az előbb szörnyű volt. Éreztem ezt a hatalmas vágyat, és azt a nagy feszültséget és fájdalmat kifejezetten itt a mellkasomba. És most már egy kicsit jobb, hogy kibeszéltem, vagy hát el tudtam mondani, hogy mi az, amit ő megélhet, mert hogy ezt éli át, mert nem tud változtatni bizonyos szokásain, bizonyos berögződésein. Na, még megnézzük itt a távolságot. Magányos óráiban sokszor visszagondol a múltra is, meg arra is, hogy jó lenne találkozni, hogy kivel, hogy veled, vagy mással, vagy milyenféle találkozás az, amelyik az ő gondolatlait lefoglalja, azt nem tudom, de majd mindjárt rákérdezzünk erre úgyis, úgyhogy kiderül majd akkor. Na, megnézzük akkor, hogy egyébként ez a vágyakozás, abban te szerepelsz-e, vagy valaki más. Úgyhogy a kérdés az, hogy ez a néző hogyan jelenik meg ennek a szeretett személynek a gondolataiban, tehát amikor az a szeretett személy a nézőre gondol, mit gondol, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatosan. Mit gondol vele kapcsolatosan? Milyen gondolatai vannak? És el szeretném mondani, hogy ezek, amit én csinálok, ez nem jóslás. Ezt én nem, és így hirdetem, hanem hogy elolvasom az energiákat, és elmondom, hogy ezt hogyan éljük meg a napi szinten, és nem csak ilyen, mint a többi másikaknál, hogy ez, meg így, meg úgy, meg ilyen általánosítva, hanem hogy meg tudjuk fejteni, mert a célom az, hogy minél több mindenki álljon bele ebbe az isteni munkába, mert minél hamarabb belekezdünk, annál hamarabb tapasztaljuk meg az egésznek a jó oldalát, és azért mesélek konkrét példákat egyikre másikra, hogy tudjuk a saját életünkre is összhangba hozni, abba beleilleszteni, úgyhogy
itt az ő esetében, ugye most azt kérdeztük, hogy hogyan gondol a nézőre, hogyan gondol rád. Úgy látom, hogy itt a kommunikációval kapcsolatosan vannak neki nehézségei. Nagyon szeretné, nagyon újra és újra fölvetődik benne ennek az a vágy, hogy ő beszéljen veled, hogy úgy beszéljen veled, hogy el tudja mondani mindazt, amire ő igazából gondol, amit ő szeretne, de ezt nem tudja, valamiért nem tudja megtenni. Na nézzük itt a bírót, hogy mi akadályozza őt. Mi az, ami őt akadályozza. Hát úgy látom, hogy itt le kellene zárni érzelmileg neki egy kapcsolatot, vagy egy mostanit, vagy egy régebit, de valójában annak a kapcsolatnak a lezárása érzelmileg megviseli őt, és nem tud ezen túllépni, és lehet, hogy erről is szeretne veled beszélni, de nem biztos, hogy képes arra elmondani. Ezt úgy tudjuk, megint csak azt tudom mondani, úgy lehet segíteni a másiknak, hogyha mi emeljük a saját rezgésünket, és ez olyan lesz, hogy amíg emeljük a rezgésünket, akkor olyan lesz, mintha ilyen cukormázat vonnánk a saját magunkba, vagy saját magunk köré, és amit csalogatja, édessé teszi a mi illatunkat, édessé tesz bennünket, és akkor az az állapot, amikor a taróban szokták mondani, hogy uralkodónővé válni. Tehát amikor eléri valaki az uralkodónői állapotot, akkor azt tapasztalja meg, hogy teljesen mindegy, hogy milyen ruhában van, ha végig vonul bárhol, akkor egyszerűen minden szem rászegeződik, és ez férfiakra, nőre egyaránt vonatkozik. Tehát teljesen mindegy, hogy hol van, mindenki ráfigyel, pedig nem csinál semmit az ő megélése szerint, viszont az energia az ilyen cukorsziruppal vonja őt be, és így lehet kívánatossá tenni magunkat, így lehet aztán rávenni őt arra, hogy ha ő közeledni akar, akkor annak a kommunikáció az útja, módja, és ezzel lehet úgymond rá segíteni arra, hogy ő végre megnyíljon, hogy ő végre döntésre jusson ebben a helyzetben, mert láthatóan ezzel vannak problémái, és valahogy tőled várná a segítséget, de nem tudja ezt kifejezni. Már nézzük itt a szerencsétlenséget. Mondom. Nagyon kapcsolódik hozzád, nagyon szeretne, de igen, nagyon szeretne veled kapcsolódni hozzád, lelkileg kötődik, viszont ott van benne a félelem attól, hogyha esetleg ő beszél veled, akkor nem tudja rendesen kifejezni magát, nem tudja elmondani. Az is lehet, hogy a beszélgetéseknek, tehát a kommunikációnak, a kommunikációs csatornák is el vannak zárva, nem jön össze, dolgotok van egyiknek akkor, amikor a másik ráérne, és fordítva. Tehát itt rengeteg olyan nehéz pillanatot látok, ami megnehezíti ezt a kapcsolatot. Viszont azt tudom mondani, hogy amit az előbb elmondtam, te ezt teheted, hogy te magad részéről leöntöd magad cukorsziruppal, hogy ő neki kívánatosabb legyen, és ugye nem szó szerint gondoltam, hanem így az energiádat elkezded így fölspanolni, mert hogy megvan neki az alapja, csak ezt, és akkor így tud visszahatni neki, így tud az ő erejébe beleállni. Amit nem mond el videóban, pontosan ilyen energiákról van szó, az, hogy ő neki mit lehetne tenni, és ott arról beszéltem, hogy hogyan lehet segíteni ilyen esetben magunkon, rajta, úgyhogy érdemes azt megnézni.
És megnézzük most már azt, hogy egyébként milyen érzései vannak ennek a szeretett kedvesnek a nézővel kapcsolatosan. Mit érez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban? Mit érez ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban? Mit érez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban? Szomorú azért, mert nem halad köztetek a dolog. Szomorú az, hogy ott van benne a vágy, a szenvedély, a tűz, viszont középen ott van az özvegyasszony, aki lehet egy másik személy, akinek hatása van, befolyása van az ő életére, de lehetsz te is, hogyha te idősebb vagy valamilyen módon érettebb vagy tőle, akitől esetleg tart, vagy akire úgy néz fel, hogy ő a kisfiúnak érzi mellette magát. Megnézzük, hogy mit jelent itt a hamisság. Lehetséges, hogy itt a hamisság az olyan függőségeket jelölhet, ami újra és újra előkerül az életében, és tulajdonképpen azt eredményezi, hogy ő azt állapítja meg, hogy neki ott van jó helye, ahol van. Mert hogy te esetleg nem tudnád elviselni őt, mert hogy te ezt a függőségét nem tudnád. Ha tudnád, hogy ő milyen valójában, akkor biztosan rá se néznél. Ezek az érzések jelennek meg. Na nézzük a szerencsétlenséget. Hát itt megint érdekes mód, ez a kapcsolatnak a elengedése, vagy egy meglévő kapcsolatnak az elengedése nehezíti az ő érzéseinek a megélését, vagy pedig egy múltbeli kapcsolat, amit még nem tudott feldolgozni, annak a feldolgozatlansága az, ami megnehezíti az ő irántad való érzelmeit, hogy azt kifejezésre tudja juttatni. Rengeteget gondol rá, ezt neki egyedül kell megoldani. És itt megint azt mondom, hogyha hasonló gondolatotok, vagy hasonló megélésetek van, akkor nektek ugyanezt javaslom, mint amit itt nálam mondok, hogy ezen egyedül kell túljutni, és csak úgy lehet, hogyha végignézzük, hogy mit hol csináltunk. És ami a leggyakoribb és legnehezebb az első lépések közül az, hogy szembenézek a magammal az, hogy én mit csináltam, és valójában azt a másikak hogyan élték meg. És nem az a lényeg, hogy bennem jó szándék volt-e. Mert biztos, hogy az volt, hiszen mi pont azt tettük, amit abban a pillanatban képesek voltunk, de hogy ez a másik személyt hogyan érintette, ez nagyon fontos. Illetve az is fontos, hogy megállapítsuk azt, hogy bizonyos dolgok honnan erednek, például gyerekkorunkban úgy éreztük, hogy nem szeretnek bennünket, vagy mi másodlagosak vagyunk, sokadrangúak vagyunk valaki, a szülők vagy valakinek a szemében, és ezért mi így döntöttünk. Ez nem azt jelenti, hogy ez igaz. Az csak a mi szubjektív nézőpontunk, és ezt kell megértenünk, és ezt kell megváltoztatnunk, és vagy belemélyednünk, és őszintén megbocsátani, és aki megbocsátásra képtelen, aki így mondja, hogy én nem vagyok képes megbocsátani akárkinek, mindegy, hogy kinek, akkor neki sokat kell imádkozni, hogy alázatot tanuljon, mert ha a teremtő képes megbocsátani bárkinek, akkor ki vagyunk mi, hogy ne bocsássunk meg akárkinek. Úgyhogy itt ő neki ez a küzdelem vár, hasonlóan, és azért mondtam el, mert neki hasonlóan ezt a mélységeket kell itt most megjárni, és
és ezzel lehet neki segíteni a másik irányból mindenkinek. Na megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani, mire számíthat a néző. Mire számíthat a néző a következő néhány napban, egy hétben ettől a szeretett kedvestől. Mire számíthat, mire lesz közöttük? Lesz-e közöttük bármi? Lesz-e közöttük bármi? Hát itt a távolság az, ami változni fog, ami növekedni fog, inkább így gondolom, tehát a kettőtök közötti távolság nő, bár így a bíróval középen azt gondolom, hogy inkább azon gondolkodik, azon dilemmázik, hogy a távolságot növelje, vagy rohanjon hozzád. Tehát, hogy inkább ezt gondolom, olyan, mint hogyha a mérleg, most ilyen mérlegként jelent meg előttem, hogy ezt melyiket csináljam. Nőjön a távolság, vagy rohanjak hozzá. Nézzük azt az utazást, hogy rohanni fog. Fog-e rohanni hozzád? Hát lehet, hogy akarna, de hogy itt megint megjelenik a külső tényező, a külső körülmények befolyása. Ezt tudni kell, hogy az mindig a háttérben ott a égi energiák vannak, hogy egy kicsit még szenvedjünk, mert nem szenvedünk eléggé ahhoz, hogy meglépjük azokat a lépéseket, amire jelen pillanatban szükségünk lenne. Nézzük még a katonatisztet. Sokat nélázhat azon, sokat gondolkodhat, emlékezhet arra, hogy mi volt régen, milyen mélyen éreztetek, és most ez esetben nincs semmi, teljesen üres a kettőtök kapcsolata, és ezzel töltheti a következő néhány napot, egy hetet, de én azt javaslom, hogy ez téged ne szomorítson el, mert mint mondtam az előbb is, ezt neki egyedül kell végig csinálni, valószínűleg neked is hasonló feladataid lennének, úgyhogy én azt javaslom, hogy vágjál bele. Ha tudok ebben neked segíteni, akkor kérlek keressél az egyéni elérhetőségemen, azt megtalálod itt a lenti leírásban, írd rám, és akkor megbeszéljük, hogy hol, mikor, hogyan, mert hogy ez nagyon fontos. El szeretném mondani, hogy pontosan ennek az égi energiáknak a megmutatására van minden délelőtt elkezdtem egy ilyen bejegyzés sorozatot is, ami nem tőlem származik, hanem csak a régi írásoknak a szövegét teszem közzé, vagy abból veszek ki részleteket, és osztok meg, hogy hát, ha ezzel segítek abban, hogy a rezgésszintet emelni, mert ezek is képesek erre, minden, hogyha úgy éljük meg, vagy olyan szándékkal nézzük és olvasuk. Úgyhogy én magam részéről igyekszek segíteni, ahogy csak ötletemből és erőmből bírja mindenkinek, mert ezt érzem küldetésnek, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót, és remélem, hogy valami hasznosat ma is tudtam nektek mondani. Köszönöm a lájkokat, a feliratkozásokat, a kommenteket, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!